családbarát munkahelynek tekinthetjük azt, ahol tulajdonképpen a munkáltató felismeri azt, hogy a munkavállalója az a szabadidejében és a munkájában egyaránt meg szeretne felelni, és ebben megpróbálja őt támogatni. Nagyon sok kollégánk családos. És ezeknek a kollégáknak nagyon fontos az, hogy ne csak a munkahelyén, hanem otthon is viszonylag kényelmesen, stresszmentesen tudjanak élni. És azt gondoljuk, hogy ha a családos kollégáinkat igyekszünk a stressztől mentesíteni, akkor sokkal jobban, hatékonyabban tudnak dolgozni, másfél viszont otthon is jobban helytállnak. Az Óbudai Egyetem esetén is örömmel nyugtáztuk, hogy valóban rengeteg családbarát intézkedéssel segítik a munkavállalóikat, számos programot szerveznek, amin a munkavállalók részt vehetnek, egészségtámogató, illetve lelki egészségtámogató programokat működtetnek. Sok fiatal anyuka jelezte, hogy nem sokára szülni fog, vagy kisbaba van, és akkor emiatt nem tud bejárni óráikra. Mi számunkra egyéni tanrendet biztosítunk, távoktatási lehetőséget biztosítunk, noha ők nappali tagozatos hallgatóink akár.